Lukács Mária festő, grafikus művész. 1949-ben született Várpalotán. Tanulmányait Nagy Gyula festőművésznél kezdte, de mesterei közt tudhatja Vényi László, Vég András, Szunyogi András, Kossuth-díjas festőművészeket. Későbbi munkáira nagy hatással volt Kovács Árpád festőművész, akihez szoros barátság fűzi. Alkotásainak középpontjában a természet és azon belül az ember áll, annak minden kicsinyességével, esendőségével. Képeit áthatja az élet szeretete, tisztelete, ugyanakkor jelen van a jóság, a hit reprezentálása is. Művészi pályája mára már kiforrott, kiteljesedett. Bizonyítja ezt biztos ecsetkezelése, sajátos, gazdag színvilága, mely hol visszafogott, már-már szemérmes, máskor harsány, élettel teli, vagy épp visszahúzódó, szürkébe forduló. Sokoldalúságát jelzi a különböző technikákkal megalkotott képeinek sora, melyek közt egyaránt megtaláljuk a naturális stílusú csendéleteket, tájképeket, portrékat. De felbukkannak időről időre a különböző nőalakok és aktok is. Említést érdemelnek a szürrealista megfogalmazású képsorozatai is, melyek sokunk számára az elveszített gyermekkor hajdani mesevilágát hozzák vissza, a művész sajátos szín és formavilágával. Munkáiban visszaköszön az a fajta alázat, tisztelet és megszállottság, melyek nélkül soha nem születhettek volna meg olykor lélegzet elállítóan szép alkotásai. Művészi tevékenységével a Magyarországon és külföldön megrendezett kiállításain számtalan elismerést szerzett. Művei megtalálhatók számtalan köz- és magángyűjteményben. Jelentősebb kiállításai: 1996 Buda Tétény, napraforgó pályázat, külön díj. Budapest Mezőgazdasági Múzeum. 1997 Szöul, grafikai kiállítás. 1998 Antwerpen, Amsterdam. 1999 Bécs, csoportos kiállítás, Amsterdam. 2000 Bukarest, Magyarok Háza. Budapest, Danubius Helia Hotel. 2001 Németország, Polkau, Osterburg, Magdeburg. Itt Polkauban egy 100 fős művészeti tábor vezetője is volt 2 héten keresztül. 2002 Szabadka, 2003 Nyitra, Székesfehérvár Vörösmarty Színház, 2004 Róma, csoportos kiállítás, Erdély, Ársó, Szárhegy, csoportos kiállítás. 2005 Mozgássérültek Szövetségének országos pályázata, első helyezés. Évenként a 60. Portré-tájkép Biennálé résztvevője. Évenként Tiszaburán a képzőművészeti tábort vezeti augusztus 13 és 20-a között. Magyarországon évente 3-4 egyéni kiállítás különböző városokban, könyvborító, illusztrációk készítésével foglalkozik. Legnagyobb műve a Székesfehérvári Honvédségi Művelődési Ház aulájában látható Csata című 9,5 négyzetméteres olajvászon pannonképe.